egy kis nézettséget adjunk nekik, vagyis neki. Szia Veronika! Jaj, igen, köszönöm. Én nem tudom, hogy mi kell ehhez. Tehát én nem tudnék valaki mellett luppolni, akit tudom, hogy hibás. Ti hogy vagytok ezzel? És most már ez a nő, ez a Budapest TV, nem tudom ki nem tudom ki, ez a Viol, aki fölhúzza a csillogó-villogó csizmáját még annó, mert most már láttam a videóit, és ott kornikál. Még ez fenyeget, ez a nő, hogy engem feljelentett, hát az Andi, hát jelentsen, alig várom, de ez, ami mostanában folyik, ahogy most működik a TikTok, hát ez sülyeztőbe, de ezt már nem lehet elviselni, gyerekek, hogy minden áldott szentnap azt se tudja, hogy ki vagyok, azt se tudja, nő vagy férfi vagyok. Miről beszél ez? Miről beszél ez? Komolyan mondom. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Várjátok, megtörlöm a szemüvegemet, mert nem látom nagyon a... Szia, Masztur Bandi! Nem nagyon, és ugye hát ott jó az iskola ott van, de hát ilyen esetben... Ilyen agyhalottak. Mert a Viol az egy agyhalott. A gyámatosság megengedi azt, hogy esetleg... Hogy ez miről beszél, én nem is értem. Én nem tudnám ezt csinálni, esküszöm, hogy én nyitok egy élőt, és össze-vissza, hát hallgass meg, Masztur Bandi, a Violt, hogy intézzem el legalább annyit, ha már elvettük a gyerekét. Nem tudom, hallottok? Én nagyon sajnálom, hogy tegnap ugye Brigi ott volt, és próbált neki... Hogy intézzem én el, hogy legalább a gyerekek hívják föl az Andit. Hát nekem mi közöm hozzá, hogy fölhívja, nem hívja, fölveszi, nem veszi, vagy egyáltalán nekem ezek után mi közöm van nekem hozzá? Köszönöm szépen, Lupin. Mi közöm, hogy mit csinálnak a gyerekek vele? Vagy hogy szeretnének az anyjukkal beszélni, vagy nem szeretnének. Ez nem az én dolgom. Én a múltkor felhívtam, mert én felhívtam, hogy ez most igaz, vagy nem igaz. Nem igaz, nincsen kikapcsolva. Hiába mutogatja ezt a faszopó telefonját, mert nem igaz. De ez, amit a tegnap este óta leművelnek, hogy csak kell reagáljak, mert azért nem fogom befogni a számot, meg hogy bíztatják, meg mondják, hogy én a gyerekeket a nevemre akarom venni, és akkor ezt mondják az Andinak, és akkor csak rakják a szart a lapátra. Hát én nem hiszem. Szia Gábor. Én ezt már nem hiszem el. Én alig várom, ma van, hónap lesz 19-e, ugye? Nem várom meg a 20-át, úgyhogy holnap este, holnap van 19, ugye? Írjátok már be, légy szíves, mert nem tudom megnézni most. Nem, egyik sem normális. Egy rablás oda, egy rablás vissza. És megint mondja, hogy egy rablás oda, egy rablás vissza. Miről beszélnek? Ezek mind agyhalottak. Viol, te egy agyhalott vénasszony vagy. Én is az vagyok. De te egy agyhalott vénasszony vagy. Holnap után 19? Na, holnap után 19, jó. Kiadják akár spanyolból, akár a Teneriféről, akár bárhonnét, aki annyira veszélyt hoz az élet minden területére. Most nekem őszintén, és ezt nem csak úgy telefonban valakinek privát, nem. Feljön a TikTokra és mondja a fasságát, és az is csak a nagy hajnalt ossza. És akkor be vagyok támadva, hogy én miért luppolok. Én nem luppolok, én csak reagálok.
Elviszed ezt a balhét. Majd utána elhullnak a gyerekek, mert volt ilyen. Mit Ugye csinál? nevelőanya addig ütötte a gyereket, amíg meg nem halt, azt ne dobta. Jézus Mária, hogy a nevelőanya addig fogja venni, amíg meg nem volna. Ez igen. Ti ilyenek le nem... Ez igen. Tehát ő azt hisz, Jézus Mária. hogy szerény. A tegnap, nem tudom, mert nem hallgattam én, mert már hány ingerem volt az élője után. Tehát itt most milyen Annyit hallottam, hogy megvádolta az ügyvédet is, meg a gyámhatóságot is az Andi. jó körülmény vagy. Úgyhogy az nagyon jó, az már megint nagyon jó. Andi sokszor panaszkodott arra, hogy az apa el van maradva. Na és mondja, hogy az apuka el van maradva gyerektartásra, meg ilyen fassága. És mégis az Andi kérte az utolsó havit, mikor már a gyerekek nem voltak ott. Hát én eddig... Na, kávézzunk. Szia, Ati. Hát, bazd meg, Ati. Ez már, tényleg ez már... Édes Isten. Na, tessék, belőttem a séromat. Kivetni való? Van? Semmilyen veszélyeztetés nem csinált az Andi. Tehát ezeknek az anyáknak, mint a Viol, igen, volt fodrász. Miért nem látni? Én tudom, hogy őről beszélek, úgyhogy ennyi. Hát mert most be van szalva, ugye, mert ki lett rakva a Zohárnak amit mondott, és ugye azért másnap ugye Andi is mondott kitette egy posztot, meg már késő gyerekek, már késő. Tehát én valakinek elátkozom a valakiét, vagy éppen a halott édesanyját, vagy édesapját, ezeket nem lehet ám elfelejteni. Gyerekvédelem, gyámhatóság nem vitték is volna el a gyereket, mert csak arra vártam, hogy a rendőrség megérkezzen. Ez bolond ez a nő. És még eldicsek, hogy őt a lánya megpofozta. Hát ilyen anyát biztos úgy viselkedtél te is. Mindenhová anonim felvételekkel, hogy ki... Én nem tudtam ki az ez a Viol, én nem ismertem, én nem követtem, én azt sem tudtam, hogy a Budapest TV-ben mit csinált, vagy mi. De ez nem normális ez a nő. Tehát ez olyan nagy halott, mint az Andi. Módon el akarta fizetni a gyerekeit. Hát igen. Nem fogja visszakapni, ezt már most mondom, nem fogja visszakapni. Nem fogja. Ugye a tegnap csak bevallotta, hogy a rendőrök kíséretébe tudott találkozni a gyerekekkel. De viszont ott is hazudott, mert a gyerekek megölelhették volna őt, és odaülhettek volna, de a gyerekek nem akartak vele kontaktust. Úgyhogy na. Ezek a dolgok, amiket megcsináltak Nagyhajné. Na, igen. Ez azért volt, mert te féltékeny voltál az Andira. Igen, nagyon-nagyon féltékeny voltam az Andira. Violni. Nagyon. Igen. Oda mennek a srácok, jobbnál jobb csávókkal játszik. És te elkezdtél féltekenkedni rá. És gondoltad, hogy valamilyen nagy hatalmas izét csinálsz magadból, valami nagy sztárt csinálok magamból. Hát már elég nagy sztár vagyok, igen. Sajnos elég nagy sztár, mert most már mindenhol a nagyhajni gyerekrablás, emberrablás, még a végén gyerekgyilkos leszek. Igen. És te azt hogy itt TikTok sztár legyél. Úristen. Úristen. Fel koronázzanak téged, mint TikTok sztár. Jobbnál jobb csávók, igen, igen. Szia Maja, van idő, gyere be, ne egyedül beszéljek, mert ez... TikTok-sztár lett, koronázott királynő a gonoszságból. Koronázott királynő a gonoszságból. Eszter, ez már tényleg. Hallottad, hogy mit mondtak? Hallottad, hogy mit mondott a tegnap az Andi? Eszter. Sziasztok! Szia, melyik mondatra, vagy melyik mondatára gondolsz? Hát arra a mondatra emlékszem a tegnapi nap,
hogy én a gyerekeket a nevemre akarom venni. Jaj, ezt nem hallottam. Nem már. Hát ez most már full. Tehát nem is tudom, hogy mit fog még kitalálni, tehát hogy még van vajon tovább, ennél lejjebb vagy. Tehát ez a sok mocskos hazudozás. Tehát én tényleg most ott tartok, mert nem találok rá szavakat. beírja, te jó Isten! De nem hiszem. Nagy Noel és nagy Penelope. Ezt komolyan mondom. Meg Szilvi, hogy intézzem el, hogy a gyerekek beszéljenek az anyjukkal. Hát én hogy tudnék ebbe beleszólni, de most komolyan, Maja. Vagy Szilvi. De komolyan mondom, hát nekem mi beleszólásom abba, hogy ők mit csinálnak. Semmi. Tudjátok mi a baj, hogy van egy szűk réteg, akik el is hiszik ezeket a dolgokat, higgyétek el, és terjesztik. Hát az Andi, és azért megyek ki Szardiniára, mert le akarok telepedni, és oda akarok menni a és akkor Úgymond kénytelen kitalálni ilyeneket, hogy mindent fegyverként föl tudjon ellene használni. Hallod, hogy mit átkozódik a Viola, hogy annyit szenvedjek, hogy nagyon sokat szenvedjek. Amen. Istenem. Ezt halljátok? Ezt halljátok? Én nem. Tehát Amúgy én ott egy viol engem átkoz, aki azt se tudja, hogy ki vagyok. Nem baj, mert van nekem egy nagyon drága jó barátnőm. Nagyon jó ismerősöm. Igen, ez most van. Én onnan jöttem, őt hallgattam. Jézus Mária. Ez igen. Ez komolyan, ez nem normális. Nem tudom, hogy mi jutottam el a gonoszságot, de tulajdonképpen ezt senki nem teheti meg. Maja, ha most ismerném meg, és most lennék-e, nem lehet hallani? Nem. Ilyen nagyon-nagyon halkan, de úgy, hogy nem lehet hallani, hogy mit mond. Most lehet hallani? Igen. Többiek is írják, hogy lehet, vagy nem. Ha nem is a tárgyalásról, Na most igen. nem Jó. a tárgyalások fognak téged elítélni, de Isten ítéletet nem tudod megúszni. Nem. Ó, lelekező szia. Mert az ilyen ember, aki kikészít egy anyát, elvitet egy gyereket, segítkezik abba a dologba, hogy elkerüljenek az anyától, majd utána nem adja még mindig békébe az édesanyát, hanem visszaél azzal, hogy ő beszél a gyerekekkel. Kiteszi a gyerekek fotóját, és ezzel dicsekszik itt a TikTokon. Hát az ilyen jó, az ilyen emberi lény, az Isten előtt tudod mi magasság. Köszönöm szépen, leleplező. Úgyhogy te oda tartozol. Na, Nem érdekel, akkor se tesszük ki. Nem tehetjük idegen gyerekhez, nem szólhatunk, itt van a törvény, mindjárt elmondom a paragrafus. na, most mondja a paragrafus, na hallgassuk meg gyerekek, mert mi annyira analfabéták vagyunk. Tényleg kell. Szerintem kidoblak, mert véletlenül jöttél be. Ő meg Kerti a polihisztor. Mondhatunk egy idegen gyereknek bármit is, hogy tehetjük ki a fotóját, vagy ilyesmi. Azért hány évből többletetése itt a TikTokon. Ja, Istenem! Még a végén